Szeretettel köszöntöm a vonalban Jeffrey Kaplant a Danube Institute-tól, és itt van velünk Hak Petra, aki segít nekünk a tolmácsolásban. Good morning, everyone, and I'd like to greet Professor Jeffrey Kaplan in the show, and Petra is translating for us today. Good morning, everyone. Jó reggelt! Éppen egy nagyon fontos konferencián vesz részt, amelyet a Danube Institute szervezett, amelynél ön vezető tudományos munkatárs. A címe Keresztények, erőszak és a Közel Kelet. Így van? So you're participating as a senior visiting fellow of Danube Institute at a very important conference right now, Christians, Violence and the Middle East. Is that right? That's correct, yes. Igen. Melyik országokról van szó, és mit gondol arról, hogy valójában Európát szoktuk kereszténynek felfogni, ezért a Közel-Keletről olyan érzésünk van, mintha csak szórványosan lennének ott keresztények, nem pedig mélyen gyökerező közösségek. Ez mennyiben segítené például, hogy az európaiak is megértsék, hogy fontos figyelnünk a közel-keleti keresztényekre is? So which countries are you dealing with during these conferences? And we think about Europe in terms of as a Christian continent, and we think about the Middle East as a place where only random or small communities of Christians exist, rather than as a place where Christianity is much more deeply rooted and has a huge history. So how could our perception change about this? I think this is a common perception, but it's really incorrect. In the Middle East, in countries like Iraq, Jordan, the Holy Land, and virtually every area of the Middle East has Christian communities, and in some cases quite large Christian communities. Ez egy elég elterjedt, de téves feltevés, mert a Közel-Keleten, köztük Irakban, Jordániában és a Szentföldön is nagyon elterjedt és rendkívül nagyméretű keresztény közösségek vannak ennek a Közel-Keletnek szinte minden területén. There are a number of denominations, and the history of Christianity in the Middle East goes back all the way to the beginning, as you know, and it continues today. Számos vallási közösség van ott, keresztény felekezet, és egészen a kezdetekig nyúlik vissza a történetük. Tehát akkor erről fontos lenne tudnunk, hogy megértéssel és segítségnyújtással forduljunk feléjük, mert akkor tartanánk igazából olyan kérdésnek ezt, ami igenis érinti a keresztény Európát is. Tehát nyilván a segítségnyújtás az, ami nagy kérdés lehet, hogyan lehet igazából segíteni nekik. So it would be better, or it would help this cause if we could have an understanding and we could help them more directly from Europe. So how could we help them? Well, there are a number of ways. What we're looking at are the issues involved in violence against Christians in the Middle East. And there are many and varied. But one thing that we really are stressing at this conference is that the violence is not directed only at Christians or at any particular group. Hogy többféle módja van annak, hogy hogyan lehetne segíteni, és ezen a konferencián több üggyel is foglalkoznak, elsősorban az erőszakkal, a keresztények ellen, és nagyon sokféle és nagyon elterjedt az erőszak, de amit a konferencián is hangsúlyoznak, hogy nem csak a keresztények ellen, hanem más csoportok ellen is van erőszak. Christians have been victims of violence for a long time, and after ISIS, this problem became acute. A keresztények már az erőszaknak az áldozatai voltak egy hosszú ideje, és elsősorban az iszlám állam felemelkedésével vált ez rendkívül súlyossá. But I think one thing that Europeans really need to understand is that there is not only violence against Christians, there's violence against a number of religions. Az európaiaknak meg kell érteniük, hogy nem csak a keresztények ellen van ez az erőszak, hanem egy sor másik embercsoport ellen is. The project that we're doing is that the conference was formed to address is
deals with field work in 10 different countries, in the EU, in the Middle East, and in Africa. A mostani projektben a konferencia azzal foglalkozik, és az a célja, hogy 10 különböző térségben foglalkozzon ezekkel az ügyekkel, az EU-ban, Afrikában és a Közel-Keleten. The name of the project is Attacks on Christian Communities and Institutions. A konferenciának, a projektnek a címe az, hogy támadások a keresztények ellen és keresztény intézmények ellen. And while this conference is focused on the Middle East, the next one will be on Africa and violence against Christians in Africa. Hogy a mostani konferencia Közel-Kelettel foglalkozik, de a következő az majd az afrikai erőszakkal fog foglalkozni. Hogyan kell elképzelni az erőszakot a keresztények ellen, és tehát, hogy mind mennek keresztül, és miért tartja fontosnak ennek a projektnek a keretében hangsúlyozni, hogy más csoportok ellen is, ez hogyan tud párbeszédet generálni például? What exactly is this violence against the Christians, and how and why are you also emphasizing the other groups during this project, and why is it important to understand that as well? That's a really important question. Let me start with the second part. From the West, there is a view that Christians are being attacked in the Middle East, Africa, and other places, and that view is absolutely correct. They are. Nagyon fontos kérdés ez, és a második felével fogom kezdeni. A nyugaton elterjedt felfogás, és rendkívül pontos felfogás az, hogy a keresztények ellen vannak támadások a Közel-Keleten. But the violence is more widespread. It involves all faith communities. And what this research is trying to do is look at some of the root causes of it so that better policy procedures can be created to address the roots of the issue and not just the results or the symptoms. De sokkal széles körülben elterjedt ez az erőszak minden vallási közösség tagjai ellen, és ezért próbáljuk megvizsgálni a gyökereit ennek az erőszaknak, mert hogyha gyökereit felfedjük, akkor sokkal jobb politikai döntéseket lehet hozni annak érdekében, hogy erre megoldást találjunk. Ezek szerint nem csak segélyekről szól, mert talán bizonyos értelmű lustaság is van mögött, hogy elküldünk oda a pénzt, és akkor ezzel meg van oldva a kérdés. Akkor önök nem ebben gondolkodnak. So this is not only about aid, because in Europe we think that, okay, if we just send money, and it's a lazy perception that if we send money, then it's going to be sorted out, but you're not thinking about this route then. No, not at all. This is a matter of governments and NGOs, and frankly, a good deal of the money that's sent to the area goes in overhead, and not a lot actually reaches the people it's intended for. Nem, egyáltalán nem, hanem ez kormányok, illetve önkéntes vagy non-profit szervezeteknek a munkája is, és nagyon sok rengeteg összeg, sőt a többsége nem ér célba, és nem jut el azokhoz, akiknek szükségük lenne rá. But I want to emphasize one thing that's very interesting from a Hungarian perspective, and that's that the organization here, Hungary Helps, is quite the exception. They have fantastic programs, virtually no overhead, and they have done a lot to help Christian and other communities that are under attack or have had their churches or institutions destroyed. De mindenképpen szeretném hangsúlyozni itt, hogy a magyar program, a Hungary Helps, az egy kivételes program ebben. Nagyon jó a program, és szinte egyáltalán nem megy, vagy nem téveszt célt a pénz, ami ezen keresztül megy, és valóságos segítséget nyújtanak az üldözött keresztényeknek és üldözött keresztény intézményeknek. So in the last analysis, it's not just sending money is a very good thing, and helping the people is a very good thing. But perhaps the best thing is to find why the violence is taking place in the first place and address the root causes rather than try to treat the results. És nem elég csak pénzt küldeni, ugyan az is hasznos lehet, és nagyon fontos a segítség is, de az első számú feladat az, hogy megtaláljuk ezeknek a problémáknak a gyökerét, és erre találjunk megoldást.
Mennyire meglepő az ön számára, hogy Magyarország rátalált egy olyan modellre, és gyakorolja is, ami valóban működik, hiszen nem arról voltunk ismertek legalábbis a világszerte, hogy mi tudnánk adni. How surprising is it for you that Hungary managed to find a model or develop a model that really works? Because in the past we weren't exactly known in the world as a country that would be able to help other nations. Hungary is an amazing country in a lot of ways. And if I could, I'd like to answer that with a somewhat different approach. I'm sorry, go ahead if you'd like to translate that. Okay, Magyarország egy nagyon nagyszerű ország, több szempontból is, és én ezt a kérdést egy más szemszögből szeretném megválaszolni. Before this research, the last project we did was called Anti-Semitism in Hungary, Appearance and Reality. It began with my perception coming to Hungary in 2019 that Hungary was a violently anti-Semitic place, that the Hungarian government persecuted Jews, and it was an unsafe place to live. Az ezelőtti projektünk az antiszemitizmussal foglalkozott, és 2019-ben én úgy jöttem Magyarországra, hogy azt hittem, hogy ez egy rendkívül erőszakos ország, ahol a zsidókat üldözik és megvetik és gyűlölik. Over the next 2 years, we did intensive research and field work with the Hungarian Jewish community. We interviewed many leaders. We had an international conference on the subject, and we published a 2-volume set of books on those findings. Ezt követő 2 évben rendkívül intenzív kutató munkát végeztünk az itt élő zsidó közösséggel együtt, és nemzetközi konferenciát is tartottunk ebben a témában, és 2 kötetes könyvet jelentettünk meg. To summarize the results coming again from the Jewish community and not from our perceptions, I was completely wrong. The situation of the Jewish community now in Hungary is one of the best in Europe. And in fact, a study that came out from, again, a Jewish organization, the European Jewish Association, found that the 2 best places for Jews to live in the EU are Hungary and Italy. Ennek a kutatásnak az eredményeképpen kijött, és magából a zsidó közösségből származott ez az eredmény, hogy rájöttünk, hogy én teljesen tévedtem, és a zsidó közösségnek az egyik legjobb hely, ahol élhetnek, az Magyarország. Egy másik zsidó szervezetnek a független kutatása is azt bizonyította, hogy Magyarországon és Olaszországban a legjobb a zsidóknak élniük. Whether it's on anti-Semitism or aid to Christian communities abroad, Hungary has a lot to teach, but perhaps doesn't always do the best job of telling its own story. Hogyha belegondolunk, akkor akár az antiszemitizmus terén, akár a keresztény üldözés terén nyújtott segítségében Magyarország rengeteget tesz, és nagyon jól teszi, csak lehet, hogy azzal van a gond, hogy nem tudja nagyon jól elmondani a saját történetét. Ez akkor azt jelenti, hogy az elmúlt 3 évben teljesen más elképzeléssel fog akkor tovább menni Magyarországról, vagy esetleg tovább szeretné folytatni itt a munkáját? So, do you want to continue your work here in Hungary, or are you going to leave Hungary with a completely different perception from the past 3 years? I would like to stay in Hungary as long as possible. This is an amazing country and I love it. Addig szeretne maradni Magyarországon, ameddig csak lehet, egy nagyszerű ország ez, és nagyon szeretem. Nagyon köszönjük a beszélgetést. Hogyha esetleg még azt el tudnám mondani, hogy eddig a konferenciának a tapasztalata mit mutatott, hiszen láttam, hogy vannak párbeszédre utaló jelek, például a muszlim közösség részéről is voltak előadók. Történt-e már közeledés? Van-e már olyan érzésük, hogy sikerült bizonyos gyökérproblémákat megtalálniuk? So first of all, thank you for this discussion, but also I'd like to ask what are your experiences from this conference? It seems that you have had openings for a dialogue with the Muslim community, with certain lecturers participating in this conference. So are you finding any way to the root causes? What is your experience? The conference itself is extremely positive. We have
representatives and priests from the churches in the Middle East, from Iraq, from Jordan, etc. We also have people from Muslim universities and organizations. But the idea was not to have a dialogue. A konferencia eddig nagyon sikeres, több pap, illetve közel-keleti egyháznak a képviselői is részt vettek rajta, előadtak Irakból, Jordániából, illetve muzulmán egyetemektől és szervezetektől is jöttek előadni, de a konferenciának nem elsősorban a dialógus megteremtése a célja. The ultimate goal of the conference is to be able to create joint research initiatives and to do together the kind of research that will come up with real causes and real answers. De a végső célja ennek a konferenciának, hogy elkezdjünk egy közös kutatási projektet és közös kezdeményezést, hogy a valódi okokat és a valódi gyökér problémákat megtaláljuk együtt, és válaszokat ezekre. Tehát akkor elsősorban partnerek felkutatása a célja a konferenciának, illetve a problémáknak a feltárása, és akkor erre találták Magyarországot megfelelő helyszínnek. So the primary purpose of this conference to find partners and to explore the problems, and this is why you found Hungary to be a great location to hold this conference? Well, the conference was held in Hungary is simply the fact that I'm in Hungary, and that's where we decided to do it. A konferenciát azért tartottuk elsősorban Magyarországon, mert én Magyarországon vagyok, és ezért itt tartottuk. But that's the lighthearted answer. But a more serious answer is the advantage of having organizations like Hungary Helps here is really a very big part of it, because again, Hungary has some real positive initiatives and some very positive results, and it's really good that others who are coming in here see not only what Hungary Helps does, but also what the research interests of the Hungarian academic community can be. Ez volt az előző volt a könnyed válasz, de most jön a komolyabb válasz. Nagyon nagy előnye Magyarországnak, hogy olyan nagyszerű programok vannak itt, mint például a Hungary Helps, ami egy rendkívül pozitív kezdeményezés, rendkívül jó eredményekkel, és az idejövők is látják ennek az eredményeit, és a magyar akadémiai életben is nagyobb nyitottság van erre a kutatásra. Tehát akkor folytatás következik, ha jól értem. So if we understand it well, it is to be continued later on. Absolutely. The process will continue with field work. The next field work projects coming up will be in Egypt and Iraqi Kurdistan. Then when we're finished with the Middle East, we'll do a conference here in Budapest at the Danube Institute on attacks on Christianity in Africa, and then we'll do the African part of the research. Igen, egészen biztosan folytatjuk a kutatást, elsősorban terepre megyünk majd ki Egyiptomban, illetve az iraki Kurdisztán területekre, és ezt követően lesz konferenciája a Danube Institute-nak Afrikáról, és utána Afrikával fogjuk ezt folytatni. Figyelemmel fogjuk kísérni, és ezt a mostani beszélgetést is nagyon köszönjük Jeffrey Kaplannak, köszönjük, hogy időt szánt ránk. We will keep watching your work, and we'd like to thank you for this conversation that we had. Thank you for your time today. Thank you. It was a very interesting conversation. I appreciate it. Nagyon köszönöm, nagyon érdekes beszélgetés volt. Mi is köszönjük. Thank you very much. Bye.